A magyar szakmai nap már hagyományos rendezvényé vált, amely a lehetőségekről szól. Az együttműködési lehetőség van, akinek arról szól, hogy egyáltalán fölhívjuk a figyelmét, mert magyar vállalkozókra gondolok, hogy Szerbiába, Vajdaságba lehet üzleteket kötni. Aztán van olyan, akinek felhívjuk a figyelmét, hogy megismertetjük az üzletkötés lehetőségeire, az üzleti ajánlatokra, és hát van olyan is, akiknek próbálunk sikeresen partnereket keresni, hogy kapcsolatok akítsanak ki egymással. Juhász Bálint, tartományi gazdasági és foglalkoztatási titkár helyettes a Vajdasági Gazdaság Élénkítő Programot ismertette. Általánosan a magyar és a szerb viszonyok jó, illetve javuló tendenciát mutatnak. A határátkelő megnyitás, amit már nagyon régóta vártunk, mindenki szerint nem csak a mindennapi életet, de a gazdasági életet is segíteni fogja. Magyarország gazdasági szakdiplomatája a határátkelőn kívül fontosnak mondta a Budapest-Belgrád vasútvonal felújítását is, amelynek érdekében munkacsoport jött létre. Kragujevacban volt egy autóipari vásár, amelyen jelentős számban vettek részt magyar cégek. Ez az együttműködés is elkezdődött, tehát az autóipari alkatrészgyártók között nagyon sok konkrét kapcsolatra került sor a magyar és a szerb cégek között. Reméljük, hogy ez is majd eredményeket hoz a jövőben. A szakmai nap résztvevői megtekintették a vásárt is.